Sziasztok! Most egy gójátszmát fogok bemutatni. Mindig 6-4-jel kezdek. És megint a másik 6-4-et birtokba veszem. Tessék! Most nem, elmegyek! Elmegyek! Nem! Most viszont telefonálok! Jaj, na mindegy, szóval elfoglalta a két hosit. Ez a tipikus Simari. Ebben a 6-4-ben ő megtámadta a másikat, sajnos rosszul, mert ez nekem fog kedvezni, fölül ott szépen terjeszkedni fogok. Attól függ, merre zár. Ha arra zár, akkor egy nagyon szép területem lesz ott fönt. Na most terjeszkedik. Ezt nem tudom, hogy most mit kéne itt csinálni, de szerintem hagyjuk ezt annyiban. Hát igen, itt még látod, S14-en van egy Agia. Simaritól terjeszkedjünk. Azt az Agit elvette, viszont talán nem Szentére. Talán igen, de lehet, hogy most nekünk kéne ezt befejeznünk, és most Szentét kaptunk ezzel, bár jobb lett az alakzata, de mindegy. Most így már lehet, hogy halott lesz a C17 invázió, vagy a D17, azért léptük meg. Közben persze gyorsan kell lépnem, mert szorít az idő, ez egy jó terjeszkedés. Nem értem ezt. Most miért nagyobbítja a falat? Most ugrunk egyet, és így a felső rész az már a mi területünk körülbelül. Most egyszerűen simán levédem, mert ugye itt be tudott volna törni. Most kapott egy nagy falat, de nem tudom, hogy ez most itt neki jó-e. Jó, én bemegyek R16-ra, ez egy kicsit basztatja ezt a fal hatókörét is. Most ő lezárta, így viszont egy 2 Space Extension-t hajtok végre. Hát, erre ez van, ez az S11. Attól függ, hol válaszol, mert van itt egy létre is így. De most így válaszolt, akkor ezt meg kell fognunk. Most itt ezt elbasztatjuk. Oké, most kihasználjuk az S11 Agiát is így. És attól függően, hogy ő hogy csinálja, kapunk egy létrát, viszont ezt lépte. Ez egy hibás lépés, mert így már biztos, hogy élünk. Most be akar itt törni, nem fenyeget úgy nagyon semmi, tehát inkább úgy védekezünk, hogy támadunk, ezzel most támadunk is. Tehát, hogyha itt nem védi meg S3-ra simán jó a bejátszás. Igen. Most itt lehet, hogy tudnánk valamit finomkodni, de figyelni kell az időnkre is, mert vészes. Na most szarjuk le, most próbáljuk meg ezt az R12 alakzatát, ott valamit csinálni vele. Jó, Agikeshi, de most belépem. Mert kaptunk 4 követ. Követ. Most ezt belépem, hogy később tudjunk vágni. Az S3 Agit nem öltük ki, hát így már igen, de most odalép, most lépjünk ide, ugye, mert T5 elvenné a, nem tudom, T5 Szentére megkapná, így viszont ez tök jó, mert így még a P4 vágásra is nézek. Hát most ő odalépett, most ezt menekítsük ki, mert ez a nagy. Később a P4-et meg lépjük meg. Hagy menekülő utat, inkább ide lépek, mint hogy attach-ben belépjem. Ez egy running stone, egyébként simán ott lehetne ezt az egészet hagyni. Igen, ez szerintem most jobb felelet, de bambuszkötésre célzok. Vagy ha nem bambuszkötés, akkor van ilyen kis táblasépszerű valami, amivel
kikötök, kimegyek, és egyszerre támadom ezt a 4 követ. Ez egy elég, hogy is mondjam, elég súlyos alakzat. Ha meghal, akkor valószínű jobban áll, de nem tudom, ez a létre, ez nekem ez a létre, ez fekszik. Várjál. Létra? Legyen létra. Bár egyébként ide is bekacsinthattam volna. Tehát ezt most lehet, hogy elrontottuk, de tik a létre az nem jó sajnos. Viszont ugye még agyi lesz ez a P8 vágás fenyegetés is. Tehát így most simán egyszerűen kimentjük a követ, és így elég gyanús, hogy ő fog meghalni. Hát igen, de most ez egy tök jó alakzatot kaptunk ezzel a vágással. Ez most egy éles hajsza lesz. Most mit csináljunk? Lépjünk egyszerűen ide, kihúzza. Ezt valószínű, hogy megkapjuk jól. Most ez a common alakzat. Lépjük is meg. Ez tök jó. Igen. Így ez elég bajlós árny. Ez az 5 kő itt nagyon gyöngécske lesz. Mondjuk úgy, hogy halálra van ítélve. De ugye ez egy snell, én meg itt dumálok közben, úgyhogy lehet, hogy simán elrontjuk majd. Most mit javasolnék? Azt javasolnám egyszerűen ezt csináljuk meg. És hát az a baj. Nem, ez itt nekünk jó lesz, mert hiába itt egy 4-es. Na így viszont elég gyanús, hogy meghal, tehát úgy is meghal, de így is. Ajaj, viszont ott van egy kis... Igen. Mindegy. Jó ez így. Tehát most, ha ő meg akarja ezt ölni, akkor valószínűleg mi előbb ölünk. Igen, ezzel most kimenekülne O1-en, de most lezárom és esélyt se adok neki. Elég valószínű, de most ez csak tök biztosítás lépés. Mert hogyha ez meghal, akkor ez is kiszabadul, meg ez is itt fönt. Most így viszont mind meg fog halni. És kötünk. Kötni kell. És jó oda? Igen, ez egy ilyen tipikus Tetsuji-szerű lépés, viszont az a baj, hogy neki ez a csoport is veszélybe lesz. Nekem meg itt túl sok életem van, úgyhogy nem sokára fel is fogja adni talán. Már az utolsó biojomi periódusban van. Hát igen, most szegény Tik... Hát így... Most bebiztosítom ezt, mert ez is halott lesz. Igen, tehát most megpróbál ölni, de előbb fogok. Na jó, ezt leveszem. Biztonság kedve. Vagy így állunk, 3 élet? Ha 3 életünk van, tik-tik, 2, tik-tik, franc! Na jó, figyeljünk, hát akkor ezt elnéztük, mert itt pofáztunk, de most talán oda kell ezt adnia. Ezt az egészet. Ez egy ilyen tipikus Tetsuji-szerű lépés. Jó, ezt a partit, ezt lehet, hogy már elvesztettük, nem tudom még. Viszont... Igen, tehát ott leüti, ott én is leütöm. Tik-tik, tik. Tik-tik. Aj. Na jó. Igen, az a baj, hogy... Várjunk csak, tik-tik-tik. Hogy... Igen, tehát nagyon elnéztük. Mert itt minden meg volt halva, viszont elpofáztuk ezt az egészet. Nem baj, még a partit talán így is meg lehet menteni. Igen, itt kimegyek.
Tehát jó nagyot fölül a részem. J10 van egy vágás. Na jó, ezt még kimegyek itt. Ez nagyon erős, tehát most J17-en tudna támadni, de felejtős. Én most ezt itt ez egy kalap, agresszívebb, biztonságosabb sépet csinál mindkettőnk. Most a crosscut itt gyenge lenne. Most egyszerűen itt stabilan védek, és ez a létra, ez megy talán. Persze itt D13-on bepipelhetnénk most. Jó, ezt elvisszük. Most ő oda, igen, és én pedig... igen, tehát ez itt most neki nagy. Viszont C3-on van életem, életbiztosításom. Ezt védjük meg, Igen. Na, most lépjük meg ezt az életbiztosításszerű bigyót. C4-en blokkálni fog valószínű, én pedig simán ezt itt. Ez egy ilyen Joseki-szerű izé. Bár... Igen. Tehát ez... Most mindkettőnk, tehát most itt... most mutatom nektek, mit csinálok, de... azért az idő vészesen fogy. Jó, megélek vele. Ez egy ilyen tipikus... Bár... Most mi van akkor, ahogy csinálok egy ilyen kis... Nem csinálok. Inkább megéleztem. Sőt, ezt az azit kihasználom, nem tudom mire jó. Viszont vagdosok vele. És... Jó, ezt is beadom. Hát vicces egyébként, vicces. Hát talán ezt is beadhatom. Nem biztos élethiány lesz ebből, mert lehet, hogy fenyegetni fogja azt a csoportot. Itt vágunk egyet talán. Vágjunk is. Ez nem lesz létre, mert ugye ennek a két kőnek tök jó. Most ez egy bonyolultabb harc, nekem hátrányosabb, de azt mondom, hogy mindegy. Most ha itt ide lépünk, akkor van Tetsuji-ja. Inkább folytassuk így, és akkor H3-mal talán bekeblezhetjük. Ha ő lépi meg, akkor mi lépjük meg a H6-ot. Igen. És van nekünk egy Tetsuji-szerű valamink. Lépjük is gyorsan meg. Most ha köt, akkor mi is kötjük ezt, és ez itt veszélybe lesz. Igen. Most mi is kössük. Ez egy izgalmas meccs lesz. Ennek, igen, tehát neki 2 élete van, nekem 3. Tehát ezt meg fogjuk nyerni, ezt a párvajt. Ugye nem tud kimenekülni. Lejár az ide, és basszus, lejárt az idő, pedig ez egy tök izgalmas meccs volt, meg is köszönöm neki. Igen. Jó, hát jobb vagyok valószínű, mint 2 Q. Ezt a sarkot nagyon elrontottuk, viszont ezt tök jól kihasználtuk. Itt fölül pedig nagy kesünk van. Nézzük meg, eredménybecslés. Hát persze, 143-mal nyerve állok, de hát ez nem igaz. Igen, tehát valószínű, hogy így. Most ez meghal. Hogyha igen, az ott él. Tehát én sokkal jobban állok. Igen, látható. Itt még talán meg tud élni belül. Nem biztos egyébként, mert ez a H17 support, ez itt tök jól áll. Köszönöm szépen, hogy néztetek. Bezárom, leállítom. Hát akkor a Go a legjobb játék. Ezt remélem tudjátok, és sziasztok!